Fél? Vagy ez fél? Nem. Nem, az a zene. Az ismétlés, az van egy olyan, hogy a tudományos programról beszélgetünk, és a Jos Percer erről beszél. Na most az első, azt hiszem sorrendben az első az, amit ki lehetne egy kicsit venni, mert másodszor nagyon szépen beszél róla. Azt mondja, hogy nagyon szép a program. És ez nekem tetszik, hogy nem, hogy nagyon tudományos, nagyon pontos, nagyon akármi, hanem hogy szép. Mozizott kis fiam. Szervusz, Megyeri Elvtárs, Domján Dénes vagyok. Na mindegy, szóval ki gyorsan nyilván tudnék beszélni? Tud. Ott vagy, Sanyi? Igen. Adom a Connell Jancsit. Kösz szépen. És most elmondom neked, hogy mi az elképzelésünk. Mindjárt megnézzük egy pillanatot. Lanti, nem. Csak. A Moszkva-Budapesti irányt hoztuk egy órával előbbre. Саш, скажи, пожалуйста, а могут они вот на нашу работу когда? Что? А я не сказал. Так я то не буду говорить, потому что на это здесь же присутствует. Ez nem beszélgetés tárgya, néhány száz méter. Mi vagyunk a legközelebb az összes itteniek közül a rakétához. Igen, majd. Nem erre fúj. Байконур, делаем так. Байконур, только сейчас проверяем связь с Байконуром. Да. Больше ни с кем. Понимаешь? Саша там внизу. И делай все это дело. Я снял эти наушники. Как только пойдет, я ему отдам канал сразу. Дай мне, чтобы я сюда. Или да. Сюда за параллель. Ну, нас с тобой за параллель, я тебе потом скажу. Потом будем заниматься супом. Хорошо. Брось такой возник. Правительственный делегат или партийный? Партийный, братан. Партийный. Так, и МТК, министр обороны. Sugár. Mi kitűztük be ezeket a jelvényeket. Ti is kitűzitek? Ez a zárjel neked, ez megy fel a borka, megy neki. Gospel, oda megy az. Van ám itt, aki tudja.
Ez a zene, ami ez a zene, hall. a zene. Ti nem halljátok? Ha persze, ez csak nálunk van. Micsoda? Ő nem, nem hall és nem is fog. Ő semmi sem. De nem azért, mert süket, hanem mert rossz a fülhallgatója. Te Andris, hoztam kínva, igen. Pesttel van már kapcsolatunk? Jó. Ide figyelj, Andris. Már most mondom neked, add tovább a Vértesinek. Na ez nagyon érdekes, ezt kapaszkodj meg az asztalban. Keressék meg az 1972-es Balatonfüredi Anna Bál szépség királynőjét. Что вы что делаете? Еще раз. Так. Ключ на дренаж. Ключ на дренаж. Не так, ключ на дренаж. Или ключ на дренаж. Протяжка 2. Поняли, протяжка 2. Хорошо. Принято. Так. Шерман наш звонит. Ребята звонит. Ребята, они пошли уже. Они уже. Они пошли. Идет. Полет нормальный. Алло. Да. 80 секунд. Окей. Все устойчивое. И контрольные все. И видео, и картины. 90 секунд. Любым голограммам может быть первым. Нет. Хорошо. Это вот на начало сообщения. Ну ладно, но ты готов нам встать. Главное, подъем.
Если мы чувствуем, что биография опаздывает, можно снова повторить, скажем, первый абзац. Да, я бы это сделал, если я бы это сделал. Ну, паузу сделал, паузу. Байконур, ответьте в Москве. Байконур, ответьте в Москве. Вызывайте по клиентам. Байконур, ответьте в Москве. Программа должна на нас видеть. Внимание, внимание. Мы предлагаем вашему вниманию питание. Приготовились. Все. Пол силы. Мы в эфире. Еще разочек. Внимание, диктор. В эфире. Нажмите международный экипаж. Сообщение ТАСС. Мотор 20. 26 мая 1980 года. В 21 час 21 минуту московского времени в Советском Союзе осуществлен запуск космического корабля «Союз-30». Добрый вечер, дорогие друзья! Jó estét kívánok, kedves nézőink! A szovjet televízió központi stúdiójában, Osztánkinóban vagyunk, ahol a magyar és a szovjet televízió mindent megtett azért, hogy a legnagyobb részletességgel tudósíthassuk önöket a közös szovjet-magyar űrrepülés minden eseményéről. Пятый раз мы ведем репортаж из этой студии о совместном полете советского космонавта и космонавта социалистической страны, участницы Интеркурса. Сейчас на орбите уже совершили первый виток. Советский космонавт Валерий и венгерский космонавт Берталан Фаркас. Кубасов и Фаркас Берталан, магиар Ирхайош, килептек в вилагюрбе. Со студии в Останкино. Most a nagyon sok a Bajkonurban és Osztánkinóban nagyon sok űrhajós és Farkas József űrhajós váltótársa, Magyari Béla százados és Vladimir Dzsanibekov a szovjet váltótárs. A központi a repülés irányító központban pedig Elek Jánost és German Szedovot látjuk meg. Budapesti stúdiónkban Vértesi Sándor a házigazda, vendége pedig Marx György akadémikus. Őszintén mondom, nagyon sokra becsüljük mindazt, amit tettetek és amit adtatok. Átadnám a szót Farkas József György úrnak, hogy ossza meg egy kicsit, relaxáljon bennünket is a tudomány után, és ossza meg az impresszióit abból az időből velünk. Kedves konferencia résztvevők, én voltam abban a szerencsés helyzetben a három televíziós riporter közül, hogy kijutottam Bajkonurba, mert a másik kettő, a Elek Jancsi és a Sugár András, ők Moszkvában dolgoztak az egész esemény alatt. Én viszont kétszer jutottam, egyszer, amikor az indítás volt, és egyszer pedig, amikor a leszállás. Együtt másokkal, akik szintén ebben a szerencsében részesültek.
Nos, természetesen fantasztikus élmény volt, életre szóló, mondanom sem kell, és akkor még keveseknek adatott ez meg, kétségtelen. Ugyan az amerikaiak már jártak arra, 75-ben volt a Soyuz Apollo, de állítólag mindig éjszaka vitték őket mindenhova, és így nem látták pontosan, hogy mi mennyi, és amikor utána az űrrepülésünk után fél éve kijutottam Amerikába, és voltam Houstonban, borzasztóan megörültek nekem, mert tudtam vinni színes könyvet, amiben a Bercy űrutazása volt ábrázolva, és úgy fogadták, mint a mannát. No, tudni kell, hogy mi 79-ben mentünk ki először körülnézni és tapasztalatokat gyűjteni, hogy hogy kell ezt csinálni a bolgár űrhajózás kapcsán. És emlékezetes, hogy az végül is nem sikerült, nem tudtak összekapcsolódni odafönt, és visszajöttek. Ez egy rendkívül rizikós út volt. Úgy tudtak visszajönni, hogy a Rukavisnyikov, aki a bolgár űrhajós partnere volt, illetve parancsnoka, az kézi vezéréssel hozta le a kapszulát, és ha laposan túl meredeken hozza, akkor elégnek, ha meg laposan hozza, akkor elpattannak, mint a kavics a vízre, és elmennek a világűrbe. Tehát be kellett találni azt a viszonylag szűk lukat, amin lejöttek. Ezt mi élőben láttuk odakint. És akkor mondtam, hogy valahol nincs igazuk az oroszoknak, hogy ezt nem adják élőben általában az űrhajózásukat, mert az emberek a körmüket lerágták volna, és akkor értették volna meg, hogy milyen fantasztikus, veszélyes és komplikált dolog ez az egész. Úgyhogy mi lerágtuk a körmünket, de hát ez sokat nem segített. Egyelőre az viszont eredményezte, hogy elcsúszott az űrhajózásunk egy évvel. 79-ben mentünk volna, elhoztam egy ilyen kis szuvenír táskát, amit akkor osztogattak nekünk. Itt van benne, hogy magyar szovjet űrhajózás, és van egy kis bőr fecni itt, két nyitszöggel odaütve, ez alatt az, hogy 1979. és még sok ilyen szuvenír van, amit aztán át kellett buherálni 80-ra. Nos, tehát akkor kimentünk. 79-ben megnéztük, hogy hogy kell csinálni, hogy történik, hogy csinálják ők, majd hazajöttünk, és mondták, hogy na most az idén nem lesz. Akkor jövőre megint kimentünk. Nagyon jó előkészületek voltak. Almár Iván, Horváth András, mások kioktattak bennünket erről, akik hát mi ezt nem értettünk természetesen, és azóta használom én az indítás szakkifejezést, mert meg lehet magyarázni, hogy fellövésről szó nincs. Tehát nem lövünk föl, indítunk. Nos, akkor kimentünk mi is 80-ban még egyszer, és akkor már tényleg bekövetkezett a mi űrrepülésünk, ami hát én a lenti eseményekről számolok be, mert arról itt a Meruk Jóska viszonylag keveset mondott, pedig hát nagyon izgalmas volt. Megérkezett, mindig a titok határán mozogtunk, és nem tudtuk pontosan, hogy mi az, amit már szabad mutatni, és mi az, amit még nem szabad mutatni. Úgyhogy ez mindig egy izé volt, egy kis rizikófaktor a munkánkban. Amikor megérkeztünk mi a magyar csoport Bajkonurba. Bajkonur 200 kilométerre északra van ettől egyébként, csak az volt az első hely, amikor először meg kellett nevezni, hogy honnan indult Gagarin, ami már nem volt titkos terület. Tehát akkor azt mondták, ez Bajkonur. Ezt a helyet, ahol a űrközpont van gyakorlatilag, ezt Kazahul Tyuratamnak hívják, az oroszok Leninsknek nevezték praktikus módon, és az Aeroflot menetrendjében Krajnyinak volt föltüntetve, ami azt jelenti, hogy legszélsőbb. Tehát onnan tovább már nem megyünk. Megérkeztünk oda, és Volodya Vasziljev, a szovjet külügyminisztériumnak a magyar ügyekkel foglalkozó munkatársa, leszálltunk ugye a repülőtérre, ott folyt a szírdarja, és akkor beértünk a városba, azt mondja, fiúk, ez a város nem létezik. Nincs, nem is volt, nem is lesz. És ez a folyó nem folyik, és ez sincs. Világos volt, hogy nagyjából be vagyunk állítva, vagy mégis mire figyeljünk. Ehhez képest aztán viszonylag lazán lehetett folytatni a dolgokat. A szovjetek meglepően nyitottak voltak sok mindenben, amit ők tudtak, hogy nem probléma, mert már mások is ismerik, látják, tudják, úgyhogy nem nincs mit titkolózni. Horváth Andrásnak volt egy jó akciója Moszkvában még, amikor kérdezősködött a Sasa Galkintól, aki nekem a riporter kollégám volt, hogy és majd honnan indul a magyar űrhajós Bajkonurból? Hát Sasa sumákolt valamit, hogy ez majd úgy történik, hogy majd egy kilövő állásról. Na nem úgy van, mondta erre az András, elővette a bajkonuri térképet, és megmutatta neki, na most melyikről? Sasa magában roskodt, de aztán megmutatta, hogy ez itt jobbra majd az lesz. És tényleg onnan is indultunk. Ez olyan 70 kilométerre volt a neve nincs várostól, ahova minket kivittek ugye kis autókkal. Első nap, hogy lássuk, hogy mi van. Hát az szokásos katonai objektum volt, ugye, hogy katonák jobbról, balról, elől, hátul, és épületek, és technika. És akkor hozták be a rakétát, a kilövés, beszélek én, az indítás helyszínére.
Hát egy nagy tehervagonon a sínen gurították előre, akkor még üres volt a rakéta. Tehát a rakéta tulajdonképpen olyan 300 tonna, ha föl van töltve, de üresen 30 tonna, tehát 270 benne az üzemanyag, amikor tele van. Na úgyhogy üresen húzták, ott húzták szépen mellettünk, Titov űrhajós előkerült valahova, mellette csináltam egy interjút vele a rakéta oldalánál, nagyon érdekes volt természetesen az egész, és aztán oda húzták az indítóhelyre, és szép lassan fölállították, mert üresen ezt még lehetett könnyen mozgatni viszonylag. Aztán történt ez a föltöltés, amire egy jó nap ráment, és aztán volt az, hogy elindulunk. Nos, közben bóklászunk, nézelődünk, csákelemére lementünk oda az indítóhely alá, ahol a láng kijön, amikor van egy ilyen lángelterelő árok. És ott akkor még persze ilyen nem volt, és akkor gyűjtögettünk kis köveket, meg mindent, találtunk katonagombokat, és mondtam el, hogy menjünk innen, megtaláljuk a hozzávaló katonát is, és akkor végképp balhé lesz. És akkor így volt, szépen összegyűjtöttünk kis szuvenireket, és továbbáltunk. Aztán legközelebb már akkor mentünk ki, amikor az indítás napja elkövetkezett. Ez este volt, éjszaka. És előtte volt ugye a jelentés a kormánybizottságnak. Na hát az mindig kíváncsiak voltunk mi korábban is a moszkvai gyakorlatból, hogy hát ki a kormánybizottság elnöke, meg hát kinek jelentenek. De mindig úgy látod, hogy a két delikvens jelent, és háttal állnak a fontos elvtársak, akiknek jelentenek. De hát azt nem lehetett látni. Na most itt egy magyar kormánydelegáció is volt, Korom Mihály Cinege, Lajos Márta, akadémikus és mások, viszonylag tisztes magyar delegáció, és mondtam, hogy hát az oroszokat nem lehet mutatni, mert ugye hát azok fedett személyek, de a magyarokat azok, hát mi ott vagyunk az eseményen, ha már ott vagyunk, mutassuk meg őket valahol. És megvolt az a hely, ahol a jelentést teszik, a szépen föl volt festve, ilyen U alakú hely, és középen két kis kocka, amiben a Kubaszov és a Berci álltak, majd fognak állni. És akkor oda mentem a magyarokhoz, és mondtam Cinegének, vagy valakinek, hogy csináljuk már meg, hogy őket külön fölvesszük, és a filmen lehetett is látni egy pillanatra egy snitt erejéig, ahol ők álltak csak, mert arról csináltunk hamarabb egy külön fölvételt, és belevágtuk az anyagba. Na most a magyarok meg is értették villámgyorsan, hogy miről van szó, kivéve Georgi Kimovjev és Beregov volt, aki azt hitte, hogy röhögős képet csinálunk, és beállt oda két fiszkó közé átölelve, és dervisen fogadta, hogy itt mostan mozizzuk őket. Mondta neki, hogy Georgi Kimovjev, és bocsásson meg, de ez most egy jelentésnek az imitálása, ugye legyen kedves úgy viselkedni. Georgi Kimovjev összekapta magát, és tisztelget, ahogy annak lenni kell. Úgyhogy én meg a Bercinak a nézetébe álltam, mert mondom, farkas, hát akkor ide tessék nézni rám, és néztek is, és szépen az egészet lebonyolítottuk. Utána az volt, ha visszahallottam a szovjetektől, hogy a Galkin Sasa, aki ezt mind lefigyelte, az én riportertársam, az mondta utána azoknak, akik nem látták, hogy nem tudom, ki lehet ez a farkas otthon, de a kormánybizottság úgy pattogott neki, hogy akaratomon kívül így mennybe mentem, ha ez mennynek számít. Nos, ez tehát megtörtént, meg volt a képük legalább a magyar csapatról, aztán este tényleg bekövetkezett, mire be kellett, és speciál láttam a szovjet kormánybizottság elnökét is, úgy nézett, mint kabos tábornoknak álcázva, ilyen fazon volt. Na és akkor megnéztük, jó volt, lejelentkeztek, és utána bevonultak a rakétába a fiúk, és fölmentek lifttel, és elfoglalták a helyüket. Na most ugye az a tribün, amit szoktak mutogatni, amikor elindul a rakéta, és hál' Isten eléri a magasságot, amikor kitör a gruppenszex, és mindenkivel csókolózik, az olyan 3 kilométerre lehetett innen a rakétát, és így területen, tehát jól lehetett mindent látni, de azért tízes távolság volt. Mi egy olyan 200 méterre voltunk a rakéta mellett, egy ilyen Icarus buszba berendezett stúdióban, aminek a végén szépen szűken elfértünk a két a szovjettel, tehát a riporterrel és a Johnny Bekovval, a magyari Bélát pedig én hívtam oda, hogy jöjjön már be, mert ott hideg ezredes bátorított a szegény, meg vigasztalgatta, mert mégis csak szomorú volt, hogy nem ő indul, és akkor mondtam neki, hogy Béla eddig tartott a bánat, mostantól jön a munka, gyere, ülj be ide, mert te értesz hozzá, te mondod el, hogy mikor mi van éppen. És így is történt. Nos, amikor indult a szerkentyű, akkor valakinek az a blőd ötlete támad, hogy álljunk ki és integessünk. Ez is volt egy snit. Mondanom csak egy magunknak integetni, mert világon senki nem látta, legfeljebb az operatőr, aki ezt vette.
mert hát a percék mentek el, és mi meg kiáltunk és indegettünk, ami nagyon hasznos volt, abban a szemben, hogy az ember érezte, hogy milyen meleg van, mert rakétából így jött a meleg ránk az öt nagy sőből, a sok kis sőből, ahogy ránk fújta. Tehát elszálltak. Na és akkor jött ez a hosszú cirkusz, hogy na mikor adjuk már, és akkor először az MT-t oldották föl, ha jól emlékszem, annak lehetett leadni, hogy már megtörtént a dolog. Az is akkor, amikor elérte a pályát, tehát levált a második fokozat, vagy valami ilyesmi, és aztán a rádióból az elemért tudósíthatott, majd utolsónak maradtak a tévések, és a többiek már rég elmentek vissza a Nevenincs városba, mi még mindig ott dekkoltunk kint, na végre minket is kapcsoltak, ilyen technikai zűrök után, amiket itt láttunk, én nagyon jó volt visszaemlékezni rá, és akkor mi is elmondtuk, amit hát el lehetett, és hasznosak láttunk. Jó. Aztán mi is fölpattantunk az autóra, ilyen hajnali 4 óra körül, és mentünk vissza a helyre, útközben ilyen kis ürgék vagy szurikáták ugráltak ki a út mellől, mert azok egy szieppén voltak, és azok voltak az őslakosok. Megérkeztünk, ott már mindenki be volt rúgva, és akkor mi is gyorsan behoztuk a lemaradást. Úgyhogy másnap reggel arra ébredtem, hogy Csákelemér ugrál a bőröndömbe, hogy gyerünk már, mert indul a repülő. Na, és akkor visszarepültünk Moszkvába. Na most innentől én passzivitásra voltam kárhoztatva, mert Moszkvába dolgozott az egész komplett magyar stáb. Naponta adtuk az anyagot, hogy mi van, merre van, kapcsolták a világűrt, mifene, és én üldögéltem, és vártam, hogy majd indulunk vissza a leszálláshoz. Közben az összekapcsolásnak a kritikus pillanata jött el, mert az fontos volt, hogy hát azért találkozzunk már odafönt, ha egyszer fölmentünk. És én üldögéltem abban a szobában, ahol ez a nyomógombos készülék működött a Budapesttel a forró drót. Na most természetesen ezt se látták Pesten, én meg láttam, mert ott ültem. És akkor, amikor közeledtek, és már ott voltak 1 méterre, egy a 2 gép egymásnál, akkor fölhívtam Pestet, hogy van ott valaki? Mondja Megyeri, hogy én itt vagyok, Megyeri Karcsi politikai főszerkesztő. És még mindenki. Hát mondom, most úgy néz ki, hogy összekapcsolódnak. Na, mondja, és mit látsz? Hát mondom, azt látom, hogy közelednek, meg ez van, meg az van, 2 méter, 1 méter, mondom, megvan, összekapcsolódtak. Jaj, de jó, mondták oda Pestet, Megyeri hívta Kádárt rögtön, hogy hát ugye az ember ilyenkor jó informált televíziós és liek, hogy kárhelyeztás, megtörtént az összekapcsolódás. Köszönöm, tudom, mondta az öreg. Hát ő úgy látszik, látta. Na hát háttértitkokat ugye nem tud az ember messziről követni, minden esetben ezért. Dömmel Dénes után eszméletlenül letolt engem, hogy miért használom ilyen kalandor dolgokra a forró drótot, de hát mondtam, hogy valami hasznomra vegyék mégis otthon, ha már itt üldögélek, és várom, hogy majd mikor megyünk vissza. Telt múlt az idő, elteltek a napok, indultunk vissza a leszálláshoz. Hogy állunk ide? Jézus Mária. Vagy el se indult? Ne haragudjanak, hát történetek persze érdekesek. Na most akkor visszarepülés, megint oda az ismeretlen nevű helyre, és onnan, ugye oda szálltunk, és onnan mentünk át helikopterre Jazzkazgánba, ha jól emlékszem. A visszaszállás, hát te nem voltál ott? Hát, jó. A lényeg az, hogy a leszállás Jazzkazgán térségében történt, ami szigorúan zárt város volt megint csak, meg minden, és először is volt egy barátsági nagygyűlés, mert ilyenkor a leszállás kell egy barátsági nagygyűlés. Meg is tartották, nagyon helyesek voltak, örültünk a két nép barátságának, és remélt, kifejeztük reményünket, hogy hamarosan, sikeresen véget ér az űrkaland. Majd felszálltunk a helikopterekre, és elindultunk oda, ahol a leszállásnak történnie kell. Álltunk, mentünk a levegőben, mozogtunk, voltunk majd 12 helikopteren legalább. Sok szovjet, minden magyar sajtó és a pár ember, aki ott volt. És ott átsorogtunk a levegőben olyan kilométer magasságban. És a helikopterek így forogtak jobbra-balra egy helyben. A túró van, hát most mire várunk? És akkor kiderült, hogy Berciék már szállnak lefele, és azt mondták a helikopter parancsnoknak, gondolom az oroszok, hogy aki először őket észreveszi, hogy jönnek, az valami kozmikus ajándékot fog kapni. Erről az összes helikopter parancsnok forgatta a helikoptert, és mindannyian rosszul lettünk természetesen. Na végül is az egész helikopter brancs, mint egy farkassorda, elindult egy irányba. Tudnék, nem ott álltunk, ahol leszállnak, hanem másod. Na és akkor mire odaértünk, ahol leszálltak, akkor láttuk a földön a kapszulát és a kinyúlt ejtőernyőt mellette, és akkor leszálltunk, és akkor először két helikopterből a mentőegység szaladt oda, addig mi nekünk várni kellett, majd figyelmeztetek, hogy húzzuk le a fejünket, és úgy menjünk, mert volt, akinek már a rotor szétverte a fejét, olyankor nem vigyázott, aztán mi is oda szaladtunk. Hát persze körül voltak már, akkor már kint voltak, kihúzták a helikopterből a fiúkat, és a helikopterből a leszálló egységből, és
Hát annyit tudtam el, én oda mentem, hogy megtapogattam a kabint, ami még meleg volt a leszállás után. És akkor a Bercék akkor írták rá, hogy hála és köszönet, meg e féléket. Berci nagyon örült, természetesen kár, hogy most nincs itt, mert ő fiatal emberként túl van a nagy kalandon, elkezdett ugrándozni, meg örvendezés, és megszédült. És akkor valamelyik orvos oda nyomott ilyen szalmiákat, vagy valami ilyesmit, nem tudom, az orvosok jobban tudják, mit kell oda nyomni, ugye oda nyomott az orra alá, és akkor magához szét, és akkor utána már nem volt ilyen virgon, szemült szépen, és szépen kivárta, hogy amit mondanak neki, azt csináljon. Így is történt, akkor utána fölrámolták őket ugye az autóra, a helikopterre elvitték valahova a reptére, utána be egy 234-esbe, és mi is visszarepültünk Lenin Turatán, Bajkonur, akárhova, és ott aztán ők is leszálltak, addig közben megjött a fontos hír, hogy megkapták a Szovjetunió hőse kitüntetést, és akkor amikor leszálltak a lépcsőn, azt a csalafinda kérdést adtam fel Bercinek, hogy örül-e ennek. Örült. Ugye? és a Kubászov is, akinek már nem az első volt. Úgyhogy egyébként meg kell jegyezzem, késői emlék, amikor most a Putyin itt járt Magyarországon, és a visszahozta a Sárospataki könyveket, és volt a nagy átadási ceremónia a Nemzeti Múzeumban, akkor a Berci is ott volt, meghívott vendégként, és föltűzte magára a Szovjetunió hőse arancsillagát, meg a magyar arancsillagot, a Magyar Népköztársaság hőse, amit most Magyar Köztársaság hősének hívnak. No, és a Putyinnak leesett az álla, mert ilyet ezt nem várta a Magyar Nemzeti Múzeumban, tehát jó tette a Berci, hogy megcsinálta. Úgyhogy ez volt. Na és akkor ez gyakorlatilag az én szerepem ott véget ért, próbáltam közvetíteni, amit lehetett, és hírt adni az esemény. Egy fontos dolgot majd elfelejtettem. Hát beszéltünk a filmről, hogy megvan-e a 1972-es Szüredi Anna bál szépe. Miért kerestük az Anna bál szépét? Az Anna bálon Beregovoly volt a zsűri elnök, mint a Szovjet-Magyar Baráti Társaság elnöke. És mint a nők nagy hódolója, azt is azért hozzá kell tenni. És Georgi Timofejevicsnek az Anna bál szépe átadta azt a kis aranyszívet, vagy mit tudom, milyen szívet ugye kapnak a csajok az Anna bálon Füreden, ami az övé volt a nem tudom hanyas számmal, hogy ez szuvenyír. És a Beregovoly eltette, és amikor indult a mi űrkalandunk, akkor odaadta a Bercinek, hogy vigye magával, és ez lesz a második női szív a világűrben. Bizony. Na jó, hát Berci elment a szívvel. Most akkor megpróbáltuk kitalálni, hogy mi lehet a hölgyel, aki a szívet adta. Mert hogyha egy rendes nő, és mit tudom én, jól teljesíti a munkaversenyben a feladatait, akkor kiemeljük. Ha viszont közben eldurvult, hogy más szót ne használjak, akkor elhallgatjuk ezt az egyébként rokonszenves történetet. Na és akkor ott Pesten, a Kolányéknál a stáb fele, a gyártás ezzel foglalkozott, hogy mi lett a balatoni 72-es szépségkirálynővel. Végül kiderült, hogy San Franciscóba ment férjhez, és így vérző szívvel lemondtunk a hölgyről, tehát ezért nem derült ki, hogy ez volt. Azt hiszem, hogy nagyjából, amit fölírkáltam magamnak, minden fontos dolgot elmondtam. Még olyat, hogy a konspirációk, ugye hát, hogy engem miért választottak ki arra, hogy én menjek Bajkonurba, amikor én voltam a legtapasztalatlanabb a három riporter közül, azt nem tudom megmondani, nem vagyok a szerv embere, tehát ez se lehetett szempont. Egyedül az, hogy voltam 5,5 évig diák Moszkvában, de 4,5 évig tudósító keresztben hosszában át lettem világítva, és akkor azt mondták, hogy menjen a farkas. Egyszer ez. Aztán még konspirációnak az volt, ezt nem tudom, emlékeztek rá, hogy például ugye a Berciéket Orionnak hívták, ez volt a hívójelük. Mi magunk közt, hogy az ellenséget megtévesztjük, mi magunkat Videotonnak hívtuk. Borzasztóan hatott, azóta se tudják, hogy mi mennyi. Aztán például az volt, hogy a Berci nevelezett, vagy űrből köszöntötte bajtársait a pápai repülőtéren. De hogy meg ne tudja a NATO, hogy pápán repülőtér van, ebből biztos megtudnánk. Mi ezt a repülőteret konzekvensen Máma repülőtérnek hívtuk, pápa helyett Máma, és akkor az ellenség úgy maradt megtévesztett állapotában, ahogy eredetileg is volt. Még annyit, hogy ajándékokat persze mi is vittünk ilyeneket, Tungstramot említette itt valaki mindjárt az elején,
Tungsramtól mi villanykörtéket kaptunk, gyönyörű tungsramos ilyen papírborításban. Egy volt az apró differencia, a villanykörte pálinkával volt töltve, és ezt mi Lámpocska Ilyicsa címen adtuk tovább a szovjet tudósító kollégáknak és a többieknek. Nagy sikerünk volt vele, és őszinte elismerés. És még annyit, hogy volt szerencsém akkor 80-ban ősszel kimenni Amerikába, és a Houstonba is elmentem megnézni, hogy ők hogy csinálják, akkor Houstonba viszont a pangásod már leketyegett a Hold program, és a shuttle még nem indult. És akkor éppen csöndesen el voltak magukba, az oroszok meg lám milyen ügyesek, úgyhogy volt egy ilyen csöndes is irítség bennük, és akkor nagyon megörültek nekem, hogy én voltam az, aki kvázi nem látta Lenin, de látta Leninszket, és ez is valami volt. Hölgyeim és uraim, ha majd valakinek még kérdése, az a szünetben szívesen állok rendelkezésre, köszönöm, hogy meghallgattak. Mi is köszönjük, azt hiszem, hogy Edelényi Gábornak meg kellene ennek a filmnek a második részét is csinálni, mert az utókor számára ezek pótolhatatlanok, hogyha most nem csinálják meg.